Dolgozzuk ki a feladat második felét egy másik változatban. Legyen ez a változat olyan, hogy egy feszített síkot tartalmaz, P pontjával és újból első fővonalának felvételével. A P pont nem illeszkedik az első fővonalra. Az nem jelent korlátozást, hogy megint egy ilyen felvételezésű P ponttal és első fővonallal megadott síkot dolgozok ki, mert előbb-utóbb nagyon sok feladat eljut oda a sík felvételezésekor, hogy első fővonalat kell fölvenni a folytatáshoz. Vagy ha nincs még első fővonalunk a rendszerben, olyan, ami nem menne át a P ponton, hát fel kell venni egyet, illeszteni kell egyet a síkra, ez nagyon egyszerűen megtehető. Erre a síkra majd egy olyan rombuszt szeretnék rajzolni, aminek megint csak a feladatkiírás szerint a P pont a középpontja, 30 mm a beírható körének a sugara, és két oldala első fővonal, igen, első fővonal, másik két oldala pedig első esésvonal. És figyelmes szemlélő rögtön megállapíthatja, hogy ez a rombusz megint csak négyzet lesz, hiszen az első fővonal és az első esésvonal egymásra merőlegesek. Vegyük föl a kiinduló helyzetet, tehát fölveszem a P pont két képét, és fölveszem az első fővonalat, ami nem megy át a P ponton, aminek az elölnézete vízszintes, képsíktengely irányú legyen itt. Első fővonal második képe, és mivel feszített síkot kell rajzolnunk, most fordított jellegű a két kép, tehát ha egy profil szakaszt próbálnék itt elképzelni, F1P, P, F1 sorrendet kéne kapni. Talán álljon így. Érdemes a közel vízszintes helyzettől merészebben eltérni, mert akkor kapunk jól szerkeszthető feladatváltozatot. Első fővonal első képen. Ez a kiinduló helyzet, és szükségünk van a P ponton átmenő első fővonalra. Nagyon gyorsan el lehet tolni az első fővonalunkat a P ponton átmenő helyzetbe. Ez semmi gondot nem jelent, legyen ez F1P jelű egyenes, és ugyanúgy nagyon gyorsan el lehet tolni elölnézetben is a meglevő F1 egyenesünket, vagy hát az egy meglevő F1 egyenessel párhuzamost kell rajzolni a P ponton keresztül. Így. És kell még a négyzet szerkesztéséhez első esésvonal, az első esésvonal első képe merőleges az első fővonal első képére. Az elölnézethez meg kell keresni az F1 egyenes és az első esésvonal meccéspontját. A pont
ezt az A pontot rendezem az F1 egyenes elölnézetére, itt az A pont második képe, és az A, valamint a P ponton keresztül a második képen is meg lehet rajzolni az első esésvonal második képét. Ezek tehát az egyenesek, amit föl kell használnunk a rombusz, illetve tudjuk, hogy a négyzet szerkesztésére. Hogy meg tudjuk szerkeszteni a rombuszt, a korábban vázolt módon, ahhoz valódi nagyságú képet kell előállítanunk erről a síkról, így áll valahogy ez a sík a térben. Most az F1 egyenese magasabban van, mint a P pont, tehát valahogy ez a helyzet, és most is célszerű forgatással megoldani a feladatot, melyik képsíkkal párhuzamos helyzetbe forgassunk. Hát mivel eleve F1 egyenesünk van, első fővonalunk, ezért az első képsíkon érdemes dolgozni, tehát egy ilyen forgatást fogunk végrehajtani. Eközben minden pont, ami a forgástengelyen van, helyben marad, minden más pont, így a P pont is a forgástengelyre merőleges síkban fekvő körben mozog, tehát ami körnek a síkja felülnézetben élben látszik, és a forgástengelyre merőleges, tehát a P pont a forgástengelyre merőleges egyenes mentén látszik majd elmozdulni forgatás közben. Így. És ki kell találnunk, hogy hova is kerül a P pont a forgási pályán, hol tartózkodik akkor, mikor a síkot annyira fordítottuk el, hogy az első képsíkkal párhuzamos helyzetbe kerüljön. Több módszer is lehetséges, talán a második fővonal valódi hosszát keressük meg elölnézetben. Előbb-utóbb úgyis kell egy második fővonalat rajzolni a feladat során, tehát tegyük meg most ezt. Illetve hát a tényleges házi feladatban eddigre már az összes nevezetes egyenes rajta lesz a síkon, remélhetőleg. Tehát megrajzolom a sík P ponton átmenő második fővonalát. Az első képen, hiszen ott kell vízszintesnek lennie. Megkeresem a metszéspontot az első fővonallal, ez lesz a B pont, és a B pontot rendezem az F1 egyenes elölnézetére. És a BP szakaszok, pontok második képén keresztül meg tudom rajzolni a második fővonal második képét. A második fővonal elölnézetben valódi nagyságban látszik, hiszen párhuzamos az elölnézet síkjával, tehát itt le tudom mérni a BP szakasz hosszát, torzulatlanul ugyanakkorának látszik, mint amekkora a térben lenne lemérhető, és a forgatott síkon minden szakasz, így a BP szakasz is valódi nagyságban fog látszani. A B pont az egyik végpont, tőle ilyen messze van a P pont, rajta ezen az elmozdulási pályán, tehát megtaláltuk a P pont forgatottját. Azért emlékeztetően megrajzolom a második fővonalat leforgatva. Itt van a második fővonal forgatottja. Rajzoljuk meg a rombusz szerkesztéshez, négyzet szerkesztéshez szükséges két egyenest. Az első fővonal, ami a P ponton megy keresztül, párhuzamos a forgástengellyel, párhuzamos is marad, tehát
Egyszerűen a forgástengelyel párhuzamos egyenest kell rajzolni. Ez az F1P egyenes forgatottja. Az első esésvonal kell még a rombusz szerkesztéséhez, négyzet szerkesztéséhez. Az első esésvonalnak az A pont a helyben maradó pontja, a P pont a másik ismert pontja, és láthatjuk, hogy lényegében megrajzoltuk már az első esésvonal forgatottját, hiszen a merőlegesség miatt, ami itt az első fővonal első képe és az első esésvonal első képe között fennáll, az első esésvonal első képe és a forgatottja egy egyenesbe esik. Így. Tehát megint kiemelem emlékeztetőül a két irányt, amivel párhuzamos lesz a négyzetünk két oldala. F1 egyenes, mármint F1P, és az E1 egyenes. Így. Szerkesszük meg a rombuszt, a négyzetet a valódi nagyságú képen, tehát kinyitom a körzőt 30 mm-re, hogy meg tudjam rajzolni a négyzet beírható körét. Így. És szerencsére most sem kell külön vesződni az érintési pontok megkeresésével, hiszen az első esésvonal és az első fővonal szépen kölcsönösen kijelöli a négyzet oldalainak érintési pontjait a beírható kör kerületén. Megrajzolom az első fővonallal párhuzamos első fővonal alkotta oldalait ennek a négyzetnek. És megrajzolom az első esésvonal alkotta oldalakat. Ezzel a négyzetet valódi nagyságában megrajzoltuk. Most következhet a visszaforgatás, tehát a síkot az elforgatott helyzetből a rárajzolt négyzettel együtt visszafordítjuk eredeti helyzetébe. Nézzük. Talán az első esésvonal oldalakkal érdemes foglalkozni, hiszen ahogy az idefele forgatáskor tulajdonképpen elég volt csak meghosszabbítani az első esésvonalat, hogy a forgatottját megkapjuk, ugyanúgy a visszafele forgatásnál is ezekre az egyenesekre is érvényes ez, hiszen ugye megkereshetjük a helyben maradó pontjukat, és az első esésvonal felülnézetével párhuzamos egyenest kell rajzolni, de ez ugyanaz az egyenes lesz, mint a forgatottja volt az első esésvonalnak, illetve ennek az oldalnak. Tehát itt van ez a H1 pont, helyben maradó pont, mondjuk ugyanígy, hát nagyon közel esik a B ponthoz, de nem esik egybe vele. A másik négyzetoldalnak a helyben maradó pontja. Kicsit kényelmetlen így a szerkesztés ebből a szempontból. Ott van egy H2 helyben maradó pont, és ebben megrajzoltuk a rombusz, a négyzet két oldalát visszaforgatás után felülnézetben. Ugyanezt a két oldalt elölnézetben is meg lehet rajzolni a H1, H2 pontok rendezésével. Itt van a H1 pont, az elölnézete rajta lesz az F1 egyenes elölnézetén.
Ott van a H2 pont, hát egy hajszállal odébb a B pontnál. Kicsit korrigálok itt a betűzésen, akkor a B pont legyen itt feltüntetve, csak hogy jól elkülönüljenek, és a H2 pont van tőle jobbra. Így. És a H1, H2 pontokon keresztül a síkon olyan egyenest kell rajzolni, ami az első esésvonallal párhuzamos. Ezt az elölnézeten is megtehetjük. Itt van az első esésvonal második képe, és a H1 ponton keresztül kell rajzolni egy ilyen egyenest, illetve a H2 ponton keresztül. Az első fővonal alkotta oldalakkal bajban vagyunk. Mi a probléma? Az a probléma, hogy hiába hosszabbítom én ezt a vonalat, nem kapok helyben maradó pontot, hiszen a forgástengely és ez a négyzetoldal párhuzamosak. Tehát csak annyit tudok megállapítani, hogy majd ez a négyzetoldal párhuzamosnak fog kinézni felülnézetben is az első fővonallal, meg elölnézetben is, de hogy pontosan hol is halad, azt egyelőre nem tudom. Talán legcélszerűbb megint az átlót segítségül hívni, hiszen megrajzolhatom ennek a négyzetnek egy átlóját, ami átmegy két szemben fekvő sarkon, meg átmegy a P ponton, és ez már nem lesz párhuzamos a forgástengellyel, tehát ennek lesz helyben maradó pontja. Így, tehát itt van egy H3 helyben maradó pont. Ezen a H3 helyben maradó ponton és a P ponton keresztül megrajzolhatom ezt az átlót. Ez csak látszólag pontrendező irányú, egy nagyon kicsivel eltér az iránya. A rendezési iránytól. Így jött ki. És ez az átló nem csak a H3 ponton, nem csak a P ponton megy keresztül, hanem összeköt két szemben fekvő négyzet sarkot, ami négyzet sarkok már rajta vannak, továbbá rajta vannak az első esésvonal alkotta négyzet oldalakon. Tehát itt van az egyik sarokpont, és itt a másik sarokpont, és ezeken a sarokpontokon keresztül kell első fővonalakat rajzolni a síkra. A forgástengellyel, az eredeti első fővonallal párhuzamosan. Ezzel a négyzetünk felülnézete elkészült. Ugyanúgy az átlót használhatjuk föl az elölnézet befejezéséhez. A H3 pontot rendezem az F1 egyenes elölnézetére, és a P ponton, valamint a H3 ponton keresztül megrajzolhatom az átlót, a négyzet átlóját. Ami négyzet átló hordozza a négyzet két szemben fekvő sarkát, ami sarkok a H1, H2 pontokon keresztül menő első esésvonal oldalakon is rajta vannak. Tehát megvan a két szemben fekvő sarok, ami szemben fekvő sarkon pedig első fővonal irányú egyenesen megy keresztül a síknak. Első fővonala megy keresztül a síknak. És ebben a négyzet
elölnézetét is elkészítettük. Elkészült a szerkesztés, már csak ki kell húzni. Így egyben húztam a felülnézetet és a forgatott ábrát. Szépen tartom a párhuzamosságokat a kihúzás során is, mert messziről nézve nagyon kiütközik, hogyha olyan egyenesek, amiknek párhuzamosnak kéne lenni, nem párhuzamosak, de bizonytalan érzést ad a rajznak. Így, és ki kell húzni még az elölnézetet. Első fővonal alkotta négyzetoldalak, illetve befejezésül az első esésvonal alkotta négyzetoldalak kihúzása történik. És így a szerkesztés elkészült, ellenőrizzük le a rajzunkat, szélességi méretek első fővonal irányában ugyanazok, a első esésvonal irányában nyomódott össze a képe a rombusznak, a helyben maradó pontok stimmelnek, az átló a P ponton megy keresztül, hát ezt föl is használtuk a szerkesztésnél. A rendezettséget leellenőrzöm. Jónak tűnik. Ugye ez a sarok, illetve itt ez a sarok rendezett viszonyban van, ott is megvan a rendezettség, tehát ez a szerkesztés ez egész pontosra sikerült. A következő videóban még egy hasonló szerkesztést fogok ismertetni.